Vonat Amtrak, hogy az alábbi feladatot nem. Egyesült Államok elnöke. Egyik kamera videók. Floridában New York. Los Angeles Kalifornia. Magyarországon. Egyesült Államok. Információk alapján. Vonat Amtrak. Egyesült Államok lesz saját. Magyarországon. Amtrak. Szimulációs videók. Szituációt Egyesült Államok. Magyarországon. Türkmenisztán. Pakisztán, India. Kazahsztán, Bután. Kirgizisztán, Uzbekisztán. Megjegyzés YouTube. Iratkozz fel ez a videó. Csatorna.